Üdvözlet mindenkinek az androidmagyarország.com-on. Bizony, a háttérből már gondolom kiderült nektek, hogy a mai napon a Samsung Galaxy Nexus-sal fogunk egy kicsit megismerkedni. Úgy tervezem, hogy ez majd egy több részes videó bemutató lesz. Nagyon érdekes a telefon, és úgy gondolom, hogy több idő kell ahhoz, hogy minden tekintetben körül tudjuk járni. Hát először talán vessünk egy pillantást a készülékre. Látjuk rajta a szép kis Google logót, a Samsung feliratot, egy flash-t, egy 5 megapixeles kamerát, alul van a hangszórója. Csatlakozók tekintetében hát nem halmozták el túl sok mindennel, egy mini USB van az alján és a fejhallgató bemenet plusz a mikrofon. Az előlapon megtaláljuk a frontkamerát, ez egy 1,3 megapixeles kamera, és érdekessége az, hogy 720p-s felvételeket is lehet vele készíteni. Erre is rájött rá, azt hiszem véletlenül, amikor tesztelgette az előlapi kamerát. Hát a másik oldalán van egy hangerőszabályzó, és hát ugye a kibekapcsoló gomb található még rajta, itt pedig a dokkolót lehet hozzá csatlakoztatni a telefonhoz. Ami nagyon-nagyon fontos, hogy ez a telefon jött ki először úgy, hogy már az Android 4, az Ice Cream Sandwich volt rajta, és van is rajta. Néhány szóban a telefonról. Én nem egy kezdő androidos vagyok. Amikor megjelent az első androidos telefon, az HTC Dream, másnap meg is vásároltam. Nagyon bejött nekem az a telefon is a QWERTY billentyűzet miatt. Kicsit nehezen szoktam át a tapipados billentyűzetre, de most már azzal sincsen gond. Aztán utána egy HTC Desire-öm volt, amit sajnos elhagytam. Utána egy HTC Desire HD, és most a HTC Desire HD-t cseréltettem be erre a telefonra. És hát nagyon fura a HTC telefonok után, ugyanis sokkal könnyebb, mint egy HTC telefon. A barátnőmnek iPhone-ja van, ő amikor kézbe vette ezt a telefont, azt mondta, hogy nagyon félne, hogy ráül és eltörik, mert tényleg nagyon könnyű és törékenynek tűnik a HTC telefonok után, meg az iPhone után is egyébként. Hát kapcsoljuk akkor be a telefont, kéri itt a PIN kódomat. A screen az csodálatos. A telefonnak valami olyan hihetetlen árnyalatai vannak, hogy hát főleg a HTC után ez valami hihetetlenül nagy előrelépés, nekem legalábbis. A menü, amint látjuk ilyenkor, amikor megjelenik, nem tudom, ti látjátok-e, hogy hol végződik a screen, és hol kezdődik a telefon. Tehát annyira mély, fekete van a színekben, hogy egyszerűen egybeolvad az egész telefon. És talán ez az egyik olyan tulajdonság, miatt iszonyúan tetszik nekem. Amikor először láttam ezt így a YouTube-os videókban, amikor bemutatták ezt a telefont, akkor nekem a Monolith jutott róla eszembe az űr Odüsszejából. Annyira tökéletesen fekete. Láthatjuk itt a szép finom áttűnéseket. Itt már nyoma sincsen semmiféle akadozásnak. Itt minden nagyon smooth, minden nagyon gördülékenyen megyen. Nagyon szépek az átmenetek a menük között, ahogy szépen egyik lap a másik után előjön. Nagyon jól néz ki. Itt kezelhetjük az applikációinkat, ezen a fülön is átválthatunk a widgetekre. Hát itt is beállítgathatunk mindenféléket magunknak, amiket szeretünk.
Az egyik érdekes újítás, ami jött az Android Ice Cream Sandwich-el, az a Face Unlock. Most, amint az előbb láthattátok, most egy PIN kód volt nekem beállítva. Most ebben az első részben próbáljuk ki ezt a Face Unlockot, hogy is működik. Először meg kell adnom ugye a PIN kódomat a bejelentkezéshez. Igen, aztán bemegyünk a Settingsbe, majd a Security-be, és ott egy Screen Unlockot fogunk most beállítani. Először kér egy kódot arra az esetre, hogyha nem ismerne fel minket. Next, igen. Face Unlockot fogunk most beállítani. Set it up. Vágjunk valami jó arcot hozzá. Igen. És beállíthatunk egy másodlagos védelmet is arra az esetre, ugye, hogyha nem ismer fel minket. Megadunk neki egy kódot. Oké. Be is állítottuk a Face Unlockot. Kikapcsoljuk. Bekapcsoljuk. Keres minket, hopp, és már be is engedett. Hát, nagyon okos, hogy úgy mondjam, és nagyon jó pofa dolog. Bárki, akinek eddig megmutattam ezt a Face Unlockot, mindenki el volt hűve tőle, és mindenkit megnevettetett. Azt mondták, hogy hát ez valami fantasztikus. Nos, első nekifutásra tehát ennyi, megismerkedtünk ezzel a Face Unlockkal. Arra kérlek benneteket, hogy miután megnéztétek a videót, ha van bármi kérésetek vagy ötletetek, hogy mire lennétek kíváncsiak, mit csináljuk a telefonnal, akkor bátran írjátok le. Nem vagyok még valami nagy profi ebben a videókészítésben, úgyhogy nézzétek el nekem esetleg, hogyha valami bakit csináltam. Szóval szóljatok hozzá, írjatok, mondjátok, mit csináljak, és amint lesz rá időm, megcsinálom nektek. Köszi szépen, hogy megnéztétek, viszlát, sziasztok!